Sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Pityugeri vagyok, és újra spórozunk. Mint láthatjátok, végre áttértünk a lényfázisba. Sejtfázist az előző részben végigjátszottuk bő 25 perc alatt, ami szerintem egy teljesen jó eredmény, úgyhogy akkor a kis gimpuszokkal most elkezdünk játszadozni. Nézzük először is, enni gyümölcsöt fogunk most. És megnézzük, hogy ki van a szomszédban. Rendben. Találkozz más fajokkal. Tiporka barátságos? De kis aranyos. Ez meg mi? Új fajjal találkoztál. Barátnak vagy ellenségnek akarod inkább őket? Válasz viselkedésmódot és készülj, akár inteni, akár viselni akarsz a szomszédaidnak. A viselkedésmód állítja be, hogy egy másik lényt megtámadsz, vagy barátságos vagy vele. Mielőtt kapcsolatba lépsz vele, kattints a zöld gombra, ha barátkozni akarsz, és a pirosra, ha inkább megvacsoráznád. Aztán használd a képesség gombokat. A sejtfázis befejezésével egy különös képességet nyertél. Kattints erre a gombra a használatához. Hívjuk a falkát. Ezek kik? Ez a falkám. Tyú, de menő vagy! Oké, veletek már barátok is vagyunk. Nos, hát tiporkáikat szeretném megenni. Harc! Ügyes volt, a győztese ki a zsákmány. Egyenes úton vagy a nagyobb agy, és az okosabb én felé. Kedves többiek, nem lesz jó sorsatok, úgy érzem. Közben már találunk is egy újdonságot. Ez meg mi? Új testrészt fereztél fel. Gondolj csak bele, milyen ennél is lazább holmikat találhatsz a még nagyobb csontvázakon és lényeken. Kattints az alábbra található párzási hívás gombra, hogy megtaláld a párodat és beléphess a lénylaborba. Itt változtathatsz külsődön és adhatod magadhoz a világban lelt elemeket. Téged is megeszünk. Kész is. Ó, elrepült. Rendben, őt is megnézzük. Őt is megnézzük. Úgy nézem, hogy a szájféléket tudjuk most összeszeregetni. No, kezek, lábok. Végre. Ott még van valami. Ó, kaja! Na, megesszük. És ez így pont jó volt nekünk. Lehet zabálni. Oké. Egy bandát ugyan kiirtottunk, de még vannak azért páran. Azt hiszem a párzási hívás most élhet. Visszatérünk az ősföldre. Ahol is gyorsan szerkeztünk magunknak néhány új elemet. Gyorsan, gyorsan. No, kérem. Újabb móddal játszhatsz. Ez a járás próba. Próbáld ki a lényedet, mielőtt visszatérsz a bolygóra. Én ezt nem nagyon szoktam használni, úgyhogy ezt most kihagyjuk. Viszont akkor már mi legyen? Azt hiszem ezt a dupla szájat, ezt kiszedjük, ezt tuti. Helyette minden evőt fogunk venni. Ami... Szerintem ez a chipcsör lesz. Ez így pont jó. Oké.
Nézzük meg a szemeket. Abban szerintem ez a gülü még mindig nyerő. Viszont egy halljuk az. Mint fülecske. Egy kis fül. Ez jó valamire amúgy? Ja, hogy dísz. Hát de füled dísznek nem veszek. Eladjuk. Lárva szem. Látó gömböc. Jó. Deltás kezeket szeretnék vásárolni, amire pont van elég pénzünk, úgyhogy veszünk deltás kezecskéket. De baba vagy! Nagyon tetszesz! Járunk? Most mondjátok, hogy nem aranyos. Na gyere baba! Játszunk egyet. És ki is bújt az új kis jövevény. Akivel tovább játszunk. Megtanulunk rohamozni. Így van. Nagyon aranyos. Nézzük, hogy a történelemben hogy állunk 2290 millió év után. A 8. generáció egy alkalmazkodó lény, viszont lassan lehet, hogy el fogunk menni a ragadozó vagy a szociális irányába. Mindenesetre szeretnék azért alkalmazkodó lenni. Oké, nőj meg. És akkor indulhat a buli újra. Keressük meg a következő falut. Meglátogatjuk ezen új ismeretlen fajt, akik a külszemű trappancsok. Barátkozzunk. Barátkozzunk. Szeretnék kicsit pozitív is lenni azért. Hát oké. Barátkozzunk. Könnyen lenyűgözhető lények ezek. Lenyűgözzünk téged is. A DNS pontokért megteszünk bármit. Jaj. Rendben, alakul a barátság. No, gyerünk. Te vagy az alfa? Nem. Nem baj. Nem kell, hogy legyen alfátok, de azért örültem volna neki. Elég egyszerű volt ez a menet. Már csak új testrészeket kell keríteni. Rendben van. Akkor azt mondom, hogy ezt az ismeretlen fajt is felfedezzük. Hát, ha aranyos lények járnak arrafelé. Ez mi? Ezek azok. Kezek. Jézus! Mi ez? Ez mi? Ezek mik? Fúj! Ez undorító. Kik élnek itt? Mik ezek? Oké. Azt hiszem, menjünk tovább. Ezek nem túl barátságosak. Mi a következő kategória? Babék! Nagyon aranyos kis csapatnak tűnnek nekem. Barátkozzunk velük össze. Vagy... megesszük őket. Tyú! Jó barátaim vannak. Rakéta bolhák. Drágáim, bocsi, de most fogtok meghalni.
fejlődés megindult. Nő az agyunk. Helyen. Csak velősen. Kicsit okosabb lettél és megtetted az első lépést az értelmes lét felé. Megnyerted a képességet, hogy rávégy egy szövetséges, csatlakozzon a falkáthoz és segítsen a kalandjaidban. Nos igen. A falkát tagjai segítenek a támadásban és a barátkozásban is. Figyeld meg, hogy egynek van helyed. Barátkozz egy szövetségessel és csatlakozni fog hozzád. Na ebből viszont érdemes egy olyat keresni, amelyik különösebben ér is valamit. Tehát sok élete van, jól tud támadni, akármi. Oké. Drágáim, mindenkit megettünk? I don't think so. But... Jó van, aranyosaim. Merre menjünk tovább? Ti mik vagytok? Skilliszek! Na, ők mondjuk pont tök jól jönnének a pandába. Alfa Skilliz. Barátság kész. Következő állat. Veled is szeretnénk barátkozni, ne menekülj. Rendben, ez is megvan. Na épp egy kicsit próbálj meg barátkozni. Megvan. Megtaláltam a szövetségesemet, éljen! Ha-hó, haver! Újabb lényt adtál a falkáthoz. Vadász, énekelj, vagy csak táncolj a mező körül. Te vezetsz, ők pedig követnek. Hát ez csodálatos. No. Hát akkor menjünk haza az anyafészekbe. Aztán meglátjuk, hogy mit hoz a jövő. Kellenek még új testrészek? Majd csak lesz valahogy. Skilliszék a szövetségeseink, tudok róla. Te dög! Hát megijesztesz! Anyád! Meg fogsz halni! Te szemét! Meghaltunk! Elestél a csatában. Ha megsebesülsz, vonulj vissza a fészkedbe, ott gyógyulhatsz.
fajad új fészekbe vándorol, kövesd őket, hogy párt találj magadnak, és új otthont építs ki. A minitérkép segít navigálni a világban. Megmutatja a fészkedés az életem helyét, valamint a vándorlási útvonalat. Rendben. Vadászunk le két héburtot. Tehát ő belőlük kéne még kettőt levadászni, hogy kapjunk még DNS pontokat, illetve az új fészekbe kéne menni. És szerintem akkor az lenne a legjobb, hogyha ezeket a héburtokat megtalálnám. És azt hiszem erre a legjobb mód az, hogyha a környéki fészkeket megkeresem. Dubla. Jaj, ne. Alfa dubla. Rendben, kaptunk tapadó talpakat. Miért nem? Mindegy. Dubeljük a szövetségeseink. És akkor menjünk az új fészekbe. Sziasztok! Vagy most... meghagyjuk őket. Csak béke legyen. Jó, akkor elvándorlunk az új fészekbe. Hoppá! Firka. Szeretnék barátkozni firkáikkal. Veletek is barátkozok egy kicsit. Alfa firka. Újra nő egy kicsit az agyam. Már nagyobb, mint egy magyaró. Még több velő. Újabb lépés az értelmes lét felé. Az agyad nagyobb, a kiállásod is jobb. A falkádban már két tagnak is hely van. Nem tudom, legyen egy alfa firka a bandámba. Ahhoz én gyengének tartom őket. Viszont egy ismeretlen faja jó lenne most megismerkedni újból. Értem. Egérpatak. Rendben, nem szerettek. Oké, értem. Elmegyünk. Elmentünk. No, alfa citrin. Előbb eszek. Beszélgessünk az alfa citrinnel. Kicsi citrin.
Rendben, citrinékkel is jóban vagyunk, ez remek dolog. Citrinék nagyon aranyosak, de nem hinném, hogy a falkában jó helyük lenne. A viszontlátásra. Viszont itt van egy új csontváz. Vagy hát csonthalom. Ez pedig a kukker szemet tartalmazta. Következő pedig a döngető láb. Legyenek citrinék a szövetségeseink. Na de hogy a fenébe? Hát mik ezek? Komolyan mondom, nem értem, mit kéne citrinéknél keresni. Mindegy, van itt egy új ismeretlen faj még a közelben. Remélhetőleg nem az, akikre gondolok. És onnan eltalak a fészekbe, és akkor ennek a résznek itt lesz a vége. Jukó! Szerintem ők lesznek az új szövetségeseink. Ez az. Nem, kicsi Jukó. Kicsi Jukó. No, kicsi Jukó. Barátkozzunk már! Ez az. Jukóék a szövetségeseink élettek. És megvan a kettes számú falkám. Mondta, hogy kicsi Jukó nem jött. Én alfa Jukóval akartam. Na mindegy. Hát akkor most már a fészekbe menjünk. Mert van mit bőven fejleszteni. És akkor ezzel ezt a részt le is zárnánk szerintem. És jó hosszú részt sikerült most is összehoznunk. Új kis szövetségeseimmel. Gya, mennyi csontváz. Gekkó láb. Hip hip hurrá! Sziasztok! Magadénak nyilvánítottad ezt a fészket, a jövendő nemzedékek itt születnek majd. Na de nézzünk szét, hogy miből lehet még válogatni ebben az ügyben. Evolúciós tekintetben. Kezekkel nagyon jól állunk.
És még karcsörtét is kaptam. No, gyorsan egy párzást. Azt hiszem. Kéne. Ezt most kihagyjuk. És hát akkor... Legyen combos a legényke. Legyen combos. Jaj, de jól nézel ki. Kis aranyos. Jelzésértékűvel jobban néz ki? Nem. Csepürágó! Kis csepürágókkal. Olyalá! Ez az. Láb. Meg kell tanulnunk táncolni. Amire szerintem majd a legalkalmasabb. Ez a gekkó láb lesz. Nagyon szükségünk lesz rohamra, akkor majd kitalálok most valamit. Tüköpő. Hava. Még méregtüskét is kap. Nagyon ellenséges. És akkor még kapjon valami elbűvelést is. Drótszőrt. Hova kapja a drótszőrt? Mutogatja, milyen csábos szőre van. Furák ezek a kis lények. Jó, van, így jó. Nagyon baba vagy. És akkor én itt meg is köszönöm nektek a figyelmet. Pénteken folytatjuk tovább. Pityugeri voltam. Sziasztok!